tudom, hogy én vagyok a legjobb, de most kivételesen összejött ez a győzelem, két második helyzet után, úgyhogy nagyon boldog vagyok, elég erős volt a mezőny. Mivel az előző bajnokságon az első körben kiestem, ezért azt gondolom, hogy a fejlődésem az földön túli, úgyhogy nagyon örülök a második helyezésnek. Nagyon jó meccsek voltak, nagyon jó ellenfeleim voltak. Mindenképpen számíthattok rám a következő bajnokságon. Nagyon sokat játszanak a srácok, nagyon erős a mezőn, úgyhogy azt hiszem, hogy aki nyerni akar, annak sokat kell gyakorolnia, és akkor bárkinek lehet esélye.